Magyarországon megünnepeljük nem csak a születésnapokat, hanem a névnapokat is. A névnap egyébként nem annyira fontos, mint a születésnap. Azt hiszem, mi magyarok nagyon szeretünk kihasználni minden lehetőséget, amikor szórakozni és ünnepelni lehet. Talán ezért népszerűek nálunk a névnapok is. Ha megnéztek egy magyar naptárat, akkor láthatjátok, hogy minden nap alatt szerepel egy vagy több név. A naptárból tudjuk, hogy éppen milyen névnap van aznap. Az én névnapom például december 4-én van, tehát az összes Barbara Magyarországon december 4-én ünnepli a névnapját, a borbálákkal együtt, mert hogy Borbála névnap is december 4-én van. Vannak olyan napok, amikor egyszerre több névnapot is megünneplünk. Ilyen például július 5-e. Ez egy különleges nap az én családom számára, ugyanis az én névnapomat és az unokahúgom Emese névnapját is ezen a napon ünnepeljük. Az édesanyám készíteni szokott egy finom tortát, amire ráírja Emese és Sarolta. Az én nevem Attila, és nekem április 22-én és augusztus 10-én van a névnapom. És ilyenkor, ha egy névnek több névnapja is van egy évben, akkor úgy szoktuk, hogy választunk egyet, ami egy fontosabb névnap, és azon a napon tartjuk a névnapunkat. Így nekem például április 22-én van a névnapom. Vannak nevek, amelyeknek több névnapjuk is van egy évben. Ilyen például a Mária, az anyukámat Máriának hívják, és neki 4 névnapja van egy évben, és sajnos én nagyon rossz vagyok dátumokban, és ezért soha nem tudom, hogy melyiket ünnepli hivatalosan, ezért nem egyszer előfordult már, hogy egy évben 4-szer kapott virágot. Szerintem nagyon érdekes, hogy egy csomó olyan név van, aminek egy évben többször is van névnapja, például a Péternek és a Pálnak nagyon sokszor van névnapja. Hagyományosan a névnapok vallási eredetűek, és már a középkorban is megemlékeztek a szentekről. Például december 6-a Mikulás napja az egyben Miklós névnap is, hiszen a Mikulás legenda az Szent Miklóshoz köthető. Vagy február 14-e Valentin nap, az Bálint névnap is, mivel magyarul Szent Bálint a szerelmesek védőszentje. Szép szokás, mikor a nagypapa vagy az édesapa nevét megkapja az egyik fiúgyermek is. A bátyám nevét, aki ugye Ákos, megkapta a kisfia is, de őt Botond Ákosnak hívják. Magyarországon maximum 2 keresztnevet lehet adni a gyerekeknek. Vannak nagyon gyakori nevek, például a Péter, a László, István, József, László, János, Ferenc, esetleg Sándor, Lajos vagy Imre. vagy a lánynevek közül nagyon gyakori a Viktória és a Mónika, a Krisztina. Mária, Erzsébet, Katalin, Anna, Éva, Ilona, Margit vagy Julianna, mert ezek a nevek régen nagyon-nagyon népszerűek voltak, és sok embert hívtak így. Vannak éppen divatos nevek, Minden évben meg lehet nézni, hogy melyik nevek voltak a legnépszerűbbek. Az interneten ez megtalálható. Én még csak a 2020-as listát találtam meg, ahol azt láttam, hogy a fiúnevek közül a legnépszerűbbek a Bence, a Máté, a Dominik, a Levente és a Noel volt. A női nevek közül az Anna mellett még a Hanna, a Zoé, a Léna és a Luca is nagyon népszerű nevek voltak. és vannak nagyon ritka nevek is. Vannak olyan nevek, amiknek bár van hivatalos névnapja, mégsem szerepel a naptárban, mert hogy nagyon-nagyon ritka név. És vannak olyan nevek is, amiknek egyáltalán nincs is hivatalos névnapjuk. És van egy lista, amiből válogathatnak a szülők, hogy milyen nevet adnak a gyereküknek. Viszont ha olyan nevet szeretnének, ami nincs ezen a listán, akkor van egy bizottság, és tőlük lehet kérni, hogy adjanak új neveket ehhez a listához.
Nagyon érdekes, hogy ma már gyakorlatilag bármilyen nevet adhatunk a gyerekünknek, de van egy pár szabály, amit be kell tartani. Tehát például ilyen szabály az, hogy a magyar helyesírás szerint kell leírni a nevet. Tehát például, ha az én kedvenc színésznőm Jennifer Aniston, és én azt szeretném, hogy a lányom Jennifer legyen a kedvenc színésznőm miatt, akkor nyugodtan adhatom neki ezt a nevet, de csak akkor, hogyha ezt a magyar helyesírás szerint írom le, tehát J-vel kezdődik Jennifer. Minden évben rengeteg kérés érkezik. 2021-ben például 700 új keresztnevet próbáltak elfogadtatni a szülők, de ezek közül csak néhányból lett új név, mert a bizottság azt szeretné, hogy csak azok a nevek lehessenek nevek Magyarországon, amik a gyerekek számára nem jelentenek hátrányt, jól hangoznak és felnőtt korban is viselhető nevek. Ezért tavaly például nem fogadták el az Éden, a Zola és a Pandémia neveket, viszont új nevek a Terra és a Mézi. Vannak, akik filmszereplők után nevezik el a gyereküket, például amikor megjelentek a Gyűrűk Ura filmek, és ilyen nagy felhajtás volt a Gyűrűk Ura körül, akkor lettek Frodo, Gandalf, Boromir nevű gyerekek is. Na, nekik valószínűleg nincsen hivatalos névnapjuk, tehát ők nem szerepelnek a naptárban, ilyenkor a szülők választanak egy napot, amikor megünneplik a névnapot. Ebben a hónapban van a bátyám névnapja. Ezért a bátyámnak fogok venni egy kicsi ajándékot, egy bort, vagy egy könyvet. Biztosan találkozunk majd, eszünk egy tortát, süteményt, és megünnepeljük így a névnapját. Igazából ilyenkor nem szoktunk nagy bulikat szervezni. Nálunk például egy névnapon összeül a család és megeszünk egy tortát, a barátokkal szinte egyáltalán nem ünnepeljük, csak felköszöntjük egymást, boldog névnapot kívánunk egymásnak. Úgyhogy ilyenkor nem nagyon szoktunk ajándékot adni, bár van, aki szokott adni egy kis apróságot. És az ajándék is általában csak valami apróság, például csoki, vagy por, virág, esetleg könyv. De annyit azért illik megtenni, hogy felköszöntjük a másikat a névnapján. A felköszönteni azt jelenti, hogy azt mondjuk neki, hogy boldog névnapot.